Azért a fát lesz szép. Kicsit le kell adni. Kifémettem. Ja, Brigi, ne csongít, hanem Mindenki! Így csinál vele. Így. nagyon hol. Na lesz. Igyatok még pezgőt, szerintem. Pezgőt igyatok! Ne rakádról szerintem. Milyen a pezgőt? Nem vittél el. Hát, Andrea! Ott így milyen szép! Ez a vége! Brigitte, negatív vagy! De várj, Brigitte, hozzá eltenni! Már akartam megszólítani, de nem szólítom! Ennyi. Nem láttam a végét. Ilyen. A Brigitte rögöttem. Mit videózom, Brigitte? Ennyi! Brigitte legyen benne. Csak egy Andrea! Tényleg?